Sziasztok srácok, én Kiki vagyok, és ez most itt egy Minecraft videó, mert az menő. Ja. Amúgy itt vagyunk a Legendarim, azon belül a tegeci szép a holdekbe, textúrkönyvbe. Meg a nap is. Szóval ez a OneMC a Legendarim belül, mert nem tudom, szeretem ezt a szarót. De hát akkor teleportáljunk is haza. Ja. Ja, itt az én kis bunkerom. Faszom, tudom. Van sok erőitala, amit lehet, hogy el is adok. Hoppá. 5, 6, 7, 8, 9. Igen. Jó, mondjuk legyen 4000. Nem, 10-esért. Így. Ja. Meg van csomó azonnali gyógyulásom is. Most nézem. Egy csomó vasam, de hogy? Azt ne kérdezzétek. Esküszöm, nem tudom. Ja, jó, tudom. Régen egy csomót vettem, azért nincs pénzem. Kosz 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27 darabot. Legyen gecik, legyen 20 000-ért. Így. Egy szép. What? Obsidian 60. Végül is figyeljetek, ki tudja. Ja. Hát ezt úgyse veszik el. Hát, ja. Ja, 9-ig kezdik. Hát én nem kérdeztem. Hát ja, Vidibe megy. Nem tudom, mit akar ez a másik gyerek, aki rám tépézett, de biztos jó dolgot. Fölvesszük a fullos cuccomat, és vagy bugya! Ez ki? Ez egy csaj? Lol. De amúgy tabon tényleg furcsa az ki, nem? Ja, Dark Mage. Van petem?
tudjuk. Nincs. Van 48 téken. Futty! Adjunk. Mert az menő. Jó, srácok, szerintem kéne kell csinálni egy jobb házikót, ha benne vagytok, fenyődeszka, az összeset. Nem, csak sötét deszkát veszünk ki. Ja. Látjátok, fel se jöttök a szerverre, ezt már kötekednek, szóval ez van, ezt kell szeretni, stb. Na. Ti is láttatok, nem írtam semmit senkinek sehol. Azt itt keménykedett a gyerek, hogy béna, az ki nem, stb. A föld is nagyon szépen néz ki. Tényleg föld. Így van. Építünk egy normális házikót, ami szinte a végén veletek lehetséges, hogy veletek, hogyha jól viselkedtek, kialakítunk egy villává. Na, ki van benne? Kezeket fel? Na. Szerintem ez gyorsítás lesz. Jó, ebből vágás lesz. Sziasztok, srácok, én Kiki vagyok, és ez most itten egy Minecraft videó, mert az menő. Ja, amúgy itt vagyunk a Legendarim, azon belül a tegeci szép a holdebbe, textúrkönyvbe. Meg a nap is. Szóval ez a OneMC a Legendarim belül, mert nem tudom, szeretem ezt a szarót. De akkor teleportáljunk is haza. Ja. Ja, itt az én kis bunkerom. Faszom, tudom. Van sok erőitala, amit lehet, hogy el is adok. Hoppá. 5, 6, 7, 8, 9. Igen. Jó, mondjuk legyen 4000. Nem, 10-esért. Így.
Meg van csomó azonnali gyógyulásom is. Most nézem. Egy csomó vasan, de hogy? Azt ne kérdezzétek. Esküszöm, nem tudom. Ja, jó, tudom. Régen egy csomót vettem, azért nincs pénzem. Az 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27, 27 darabot. Legyen gecik, legyen 20 000-ért. Így. Egy szép. What? Obsidian 60. Most végül is figyeljetek, ki tudja. Ja. Hát ezt úgyse veszik el. Hát jó. Ja, 9-ig kezdik. Hát én nem kérdeztem. Hát ja, Vidibe megy. Nem tudom, mit akar ez a másik gyerek, aki rám tépézett, de biztos jó dolgot. Fölvesszük a fullos cuccomat, és vagy bugya! Ez ki? Ez egy csaj? Lol. De amúgy tavon tényleg furcsa az ki, nem? Ja, Dark Mage. Van petem? Tudjuk. Nincs. Van 48 téken. Futty. Adjunk. Hát az menő. Jó, srácok, szerintem kéne kell csinálni egy jobb házikót, ha benne vagytok, fenyődeszka, az összeset. Nem, csak sötét deszkát veszünk ki. Ja. Látjátok, fel se jöttök a szerverre, ezt már kötekednek, szóval ez van, ezt kell szeretni, stb. Na. Ti is láttatok, nem írtam semmit senkinek sehol. Azt itt kemékedett a gyerek, hogy béna, az ki nem, stb.
föld is nagyon szépen néz ki. Tényleg föld. Így van. Építünk egy normális házikót, ami szinte a végén veletek lehetséges, hogy veletek, hogyha jól viselkedtek, kialakítunk egy villává. Na, ki van benne? Kezeket fel? Na. Aj. Szerintem ez gyorsítás lesz. Jó, ebből vágás lesz. És készen lettünk a házikóval. Tudjátok ki az a totiszt? Nem. Nem, szerintem... Meg van belőle 64 plusz, nem 64 már, adtam egy csomót. Mi? Van egy csomó fejem. És eredeti? Igen, eredeti. Még ő is írta alá. Persze. LOL. Ilyen 9 évesnek miért írta volna alá? Jó volna. Hagyjál már. Puty. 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 Hoppá. Megjött a kutya. Ez ugye nem a taskó volt, hanem a másik. De ez a tacskó volt. Ja nem, ez nem a tacskó volt. Azt, Akkor döntsd már, hogy melyik volt. Ez nem a tacskó. ez az a Bernát egy féle volt, ami az udvaron van. Ja, amit meg mindig nem tudom. Nem tudja a De az a fehér, lehet, hogy tudod, fehér és állatnagy. Az Bernát hegyi. Vagy... Bernát hegyi. Az narancssárga, olyasmi. Narancssárga! Tigris, basszus, tigris. Narancssárga! Mi a fa? Tigrised van? Add már kölcsön. El kéne intézni valakit. Milyen jóló lenne már bemenni egy áruházba egy tigrissel? Ja. Aha. Valaki tud hozni üveglapot? Van most, ja. Elfogyott. Tessék? Hát most adok. Mert most olyan Az aranyos. is jó az ablak. Ó, hát itt van nekem. Már dél lesz, vagy elmúlt, azt még csak 5-en vagyunk fent. Ez már mi? Többiek súlyban vannak. Igen, azt is akartam mondani, hogy viszont ugye az én életem szerelme, tényleg a csajom amúgy, ugye nem tudom, ismeritek-e Szemfit? Ismerem Szemfit. Ugye ő itt modi. Nem. De ő itt modi. Tudom. Tudom, ja. Meg is van a Hogy kell csinálni üveglapot? Elfelejtettem. és alá is írta.
Ja, jó, megvan. Zémet. Akkor menő, atya jött Szemfi. Aha, hát meg is kérdezhetett tőle. Menő, mi? Ja. Na, hol tartod? Ezt amúgy vág ki majd. A kutyás téma. Na, fehér, rohadt nagy. Szerintem tök menő lesz. Mi a ház? Aha. Az enyém is. Á, nem menő, nem lesz menőbb, mint az enyém. Na jó, de... Jó van. Lássuk azt a menőházat. Egy másodperc. TPA, tepede. Futty. Nem. Hozom már valaki nekem 6 darab nyírfát. Os. Csak 6-ot. Nem 12-t? Nem, Már 6-ot. Dik, és a gyerek. Na, menjünk a házba. Jól, hát az idióta az a gyerek, jó? Még megy mindig a vidék. Persze. Komolyan mondom. Aki beveszek Hát rá. már mi beszélünk már 23 percet, hogy megy még a vidék? Hát mi nem, most nem mehet a Pidi? Igen? Hát most komolyan, hát azt mondom, igen, hát addig veheti, ameddig csak belefér, nem? Hát. De Persze. jó, nem az azt mondta, hogy izé... Na, mit mondott? Elvárjuk. Hogy fél óránál több nem lesz. Kedves Nagy Danika 0801, hogyha nézed ezt a videót, akkor azt üzenem innen neked, hogy mert egy gyökér vagy, azért nem tudsz fát vágni, meg házat építeni, meg bányászni. Szóval légy szíves, köszönöm. Miért mit írt? Hát kérdezte, Miért hogy nem? akkor miért nem tudok építeni, bányászni, fát vágni. Hát azért, mert kedves Danika 0801 Van neki valami. gyökér vagy. Lehet, hogy nem 4 darabot hoztam, hanem egy kicsikére többet. Hát de legalább nem unatkoztál, meg legalább lesz nekem is fám. Szóval. Csak ugye ajtó miatt kellett. Hallod, itt le van egy védve egy izé. A csapóajtó, és a szaváron védte lesz. Most hogy a rágó is sem ki. Gyorsan. Jó, és majd lehet menni homokot szerválni. Valakinek van eladózúzott köve? Meg kölcsön pénzzel, valamennyi, mondjuk 1 millió. Adok egy misit, az jó. Pont azt akartam mondani amúgy. Hogy valaki... Aha, hát pont belekezdtem amúgy, hogy valakinek nincsen eladózózott köve, meg mondjuk egy kis kölcsönpénzzel, mondjuk 1 millió. Várjál, Pont... mivel nem lehet péjelni, ezért itt van ez a smaragd, tedd fel, légy szíves, azt teszek rá egy misit. Nem lehet péjelni? Nem lehet, mert Persze lecsúhatsz! kivették. Már aukción start, 1 millió? Nem, úgy ír be, hogy outstart 1,99 000, de teszek rá 1 milliót. Mert ami a legtöbb, amit fel lehet tenni, az 99.999. Ja, vagy úgy is. Tessék, 1 millió. Milliós lettem! Ja. Menő lettem. Abból már tudok venni üveget. És akkor nem kell szenvedni homokért. Na. Gyerekeiből jött, nekem van smaragdom. Tényleg nekem van. Ja, mint egy darab smaragdot mindig egy misért vinnék el. Ha. Nem lenne rossz. Csak miért van pár smaragdom Na, azért. azt írta a gyerek, hogy tudok külön Minecraftozni. Valaki amúgy
vagy... Tudok, várj, tudok mine szóköz, kraftozni. Csak ezen a szaron nem értem, ha kiérek a vadonba. Nem? És azon mit nem lehet érteni, ha kiérsz a vadonba? Gondolom, minden le van védve, és akkor ő azt hiszi, hogy nem lehet semmit csinálni. Drágaságom. Le van védve a vadon. Hát ki kell menni, azt jó van. Nézzétek már, mit írtam! Látom. Itt egy disznó. Igen, azért mondom, hogy így. Amúgy úgy is meg lehetett volna oldani, hogy ne a saját smaragdodat vennek, hanem mondjuk kiraktam volna az összes robbanó gyógyítási italt. Nem mindegy. Na, mindegy. Van 60 obszidiánom. Azt most komoly? Aha. Nem vehetném meg? Megveheted? Mert nekem az nincsen, az egy cucc nincs, azt te kéne. És Csak elveszek 12-t. Többit odaadom, ingyen. Mert úgyis adta egy millát. Csak mert ugye én meg akarom építeni a Nether kaput ide. És te bányáztad még az obszidiánt? Aha. Azt a... Ez kemény. Még régen. Azt hogy? Még Ő régen. talált. Hát manapság már nem lehet találni. Értékesebb, mint egy dia. Hát most már igen. Főleg ezen a szaron ugye meg 2000 év veszel itt diát. És ugye magában meg az obsidian, az meg keci ritka. What? Szóval amúgy, hogyha kell nektek a textúrpak, a linkjelen lesz majd a leírásban. Oké. De mindenkinek szól, szóval ja. Elvettem 15-öt, mert nem tudom mennyi kell a nether kapuhoz. Többi ott van a tiéd. Oké. Amúgy a nether kapu... 12. Köszi, de tudod, amúgy nem működik a nether kapu, vagyis csak dísznek jó. Hát most dísznek, szerintem tök jó ez dísznek. Az üres, és... Fugy. Ja, tele vagyok, jó. Ja. Fugy. Mondjuk lehet, hogy tényleg nem arra fogom használni az obszidiant, hanem mondjuk veszek... TNT, RN. Jó van. És külön ilyen. Hanem tényleg mondjuk lehet, hogy ugye mert lesz pincéje is biztos ennek a cuccnak, azt lehet, hogy abból lesz a lépcső. Nekem van csak az a rohadt egy blokk, nagyon idegesít, már nem tudom kicseszni. Nagyon rondán. De amúgy itt tényleg vannak minigémek. Tudom, hogy vannak, de akkor sem minigame. Szállal, vagyis, hogy mindenki általában survivor-özni szokott. Ja, hát azt tudom. Tépízzetek már egy kicsit. Hagyjál már! Építenem a házamat, minek tépézek? Nem láttál még építő munkást? Tudod egyáltalán mi az építés? Ha... Ugye nem vagy 9 éves? Nem. Nesze! Hát az kurva jó volt, akkor még egyszer. Nesze! Barbix 10. Oh yeah. Őt építettem, amikor beszóltál, hogy szarasz ki, nem? Igen? Ja. Ki tépézett? Az a Barbix 10. Azt mondta, utána írta, hogy nem is rossz, azt kínje. De én nem csalom meg a barátnőmet, jó? Please. Barbix 10. Amúgy, vagyis akkor úgy, hogy Szemfi a barátnőd, és akkor igaziból is találkozhatok már? Még nem, de tervben van, de amúgy igen a barátnőm. És büszke is vagyok rá, mert imádom. És láttad is már? Láttam. Vagyis úgy képen? Vagy... Láttam. Oké.
De hát valami kocsok biztos feljön, azt majd felcsalom ide, azt nem tudom, hogy meddig lesztek fönt szaron. Ja, jó, azt hittem megint elmondta nekem már. Ja, nem. Én hallani hallak. Olyan menő vagy. Jól van, tudom, hogy hallasz. Milyen menő? Jó, hát tudom, hogy hallasz. Táblás. Ja. Na jó, srácok, ez a videó ennyi lett volna, hogyha tetszett a videó. Like, comment, sub, sziasztok! Itt Kiki voltam, és itt volt velem Lord William és Kristóf Gomer 39. Milyen hallgatás? Ez az. Mától az a nevem, hogy Kristóf, mert 39. Ja. Szóval sziasztok!